Na gyere! Mindjárt tiszta lesz a lépcső. Látod, milyen hullámokat csap, hogy elmegy a hajó? Azért csak fel odáig. Na de mennyi hátrébb, mert arra mennyi. Erővel kapálna a hullám. Na. Kezeidet bemárthatod. Csak az arcodat ne piszkáld vele. Kezeidet bemártogathatod, csak az arcodat ne piszkáld vele. A kezeidet bemárthatod, csak az arcodat ne piszkáld vele. Ne koszos. Nem érted, hogy mit mondom, a kezeidet bemárthatod. Anya, mondom, a kezeidet bemártogathatod. Ja, így. már csak a kezeidet. Hát nem? Hát hagyj hülyél le. Meleg van. Na.